Kedves testvérek, nagyon köszönöm mindenkinek a figyelmet eddig. Van jó és még jobb hírem. A jó hír az az, hogy maradhatunk egy kicsit tovább. A még jobb hírem, hogy ez nem lehet több, mint 5 óra. Tehát, hogy a kettő így összeér. Ezért megkértük amerikai előadónkat, Malcolm Yarnellt, hogy fejtse ki az előadását mintegy 30 percben, de szigorúan csak akkor, hogyha mindenki megígéri, hogy elolvassa a tanulmányát. Aki ezzel egyet tud érteni, kérem, hogy a kezét tartsa föl. 65%-kal elfogadtuk, mindenki megígérte, hogy el fogja ezt olvasni, úgyhogy szeretettel kérem, hogy tartsa meg előadását. So thank you for the invitation. Köszönöm a meghívást. And greetings from Southern Baptists and Southwestern Seminary in the United States. És üdvözletet hoztam a déli baptistáktól, valamint a délnyugat baptistai teológiai szemináriumból. You've heard some great historical research. Nagyszerű történelmi kutatásokról hallhattunk. And the focus has been on the human churches. És a fókusz ezeknek az emberi egyházakra vonatkozott. So now I'm going to ask you to think not about man, but about God. Úgyhogy most azért fordítsuk a figyelmünket el az emberektől és oda Istenhez. So we are going to look at a crisis in Anabaptist theology. Az anabaptista teológiában föllépett krízisről lesz szó. The thin Trinitarianism of the Hutterites. A huteritáknak a gyenge trinitáriánizmusa. We'll have 3 sections: the Trinity according to early Riedemann. 3 részből áll ez. Elsősorban az első rész az Riedemann korai munkásságában mutatkozó Szentháromságtan. The Trinity according to later Riedemann. A Riedemann életének a második, későbbi szakaszában jelentkező Szentháromságtan. And then the history of the slow yielding to Trinitarian orthodoxy. És az lassú átállás az ortodox Szentháromságtanra. Peter Riedemann is the leading theologian of the Hutterite movement. Péter Riedemann a huterita mozgalom vezető teológusa. He wrote 2 major confessions. 2 fő hitvallást írt. One was in Gmunden between 1529 and 1532 during his first imprisonment. Az elsőt Gmündében írta, Ausztriában, Felső Ausztriában, Gmündenbe, ahol 1529 és 1532 között be volt börtönözve. The second, his confession, was written in Hesse during his third imprisonment around 1545. A második hitvallását pedig 1545 körül írta, amikor Hessén volt, ugyancsak börtönben. Ez volt a harmadik ilyen börtönlátogatása. Modern historians consider Riedemann to be orthodox in his Trinitarian views. A modern történészek Riedemannt ortodoxnak, tehát helyes hitűnek tartják a Szentháromsággal kapcsolatos nézete vonatkozásában. And his confession is considered to be a great standard, perhaps the best standard in the early Anabaptist history. És az hitvallását talán a legjobb standardnak tekintjük az anabaptista történelemben, korai anabaptista történelemben. But I think that story is too simple and it needs to be challenged. De én úgy hiszem, hogy ez ennyi önmagában túl egyszerű lenne, és egy kicsit alaposabban górcső alá kell venni. Take for instance how his first confession began. Vegyük például azt, hogy kezdődik az első hitvallása. He writes, God in his almighty power and divine nature. Azt mondja, hogy Isten az ő minden hatóságában, a természetben.
hovered in the wind before there was a place to stand, Ott lebegett a víz fölött, mielőtt lett volna a száraz föld, ahova a lábát letehette volna, and before the foundation of the world was laid, és mielőtt a világ alapjainak a megvettetése előtt, he, the infinite being, was alone. ő, a végtelen lény egyedül volt. What I want you to notice is that there are four theological aspects of this confession. Rá szeretnék mutatni, hogy ennek a hitvallásnak 4 teológiai alappillére van, vagy vonatkozása. First of all, he believes in divine ontology. He talks about the being of God. Először is hisz az isteni ontológiában, a Isten lényéről beszél. And he is willing to use classical theological language from the Trinitarian creeds. És kész klasszikus teológiai szakkifejezéseket használni a Szentháromsággal kapcsolatban is, a hitvallásokból, az apostoli hitvallásokból. Second, he holds to a radical monotheism. A második, hogy ő egy radikális monoteizmust vall. He emphasizes the fact that God is one. Kihangsúlyozza azt, hogy Isten egy. The third, he is very interested in how God works upon humanity. A harmadik pedig nagyon középpontba állítja azt, hogy Isten hogyan munkálkodik az emberiségben. So Riedemann is concerned with how God creates and saves human beings. Tehát Riedemann nagyon foglalkoztatja az, hogy Isten hogyan teremt és hogyan üdvözít embereket. So when he talks about God as Father and Son and Holy Spirit, Tehát amikor ő Istenről, mint Atya, Fiú, Szentlélekről beszél, he is almost always concerned with how God is working, how God saves us. szinte mindig abban az összefüggésben teszi ezt, hogy Isten hogyan működik, hogyan üdvözít bennünket. In spite of his use of divine ontology, he is not willing to affirm the Trinity in a classical sense. Annak ellenére, hogy isteni ontológiáról, Isten lényéről beszél, nem hajlandó, nem kész arra, hogy a Szentháromságot ilyen kifejezetten állítsa. And this is found specifically in his weak doctrine of the Holy Spirit. És ez különösképpen visszatükröződik abban, amilyen gyenge az ő doktrinális álláspontja a Szentlélekkel kapcsolatban. Classical Christianity affirms that God is one in 3 persons. Ugye a ortodox teológia, keresztény teológia azt mondja, hogy Isten egy, aki egy 3 személyben. Yet Riedemann will never affirm that the Spirit is a person. Ezzel szemben Riedemann sohasem állítja kifejezetten azt, hogy a Szentlélek személy lenne. The Spirit, according to him, is the divine nature. Szerinte a Szentlélek az isteni természet. The Spirit is divine power. A Szentlélek isteni hatalom. But he never talks about the Spirit as a personal agent. De sohasem említi azt, hogy a Szentlélek egy személyes valaki lenne. You can see this in the first confession and the second confession. Ez látható az ő általa írt első hitvallásban, éppen úgy, mint a másodikban. In the second confession, when he discusses the Father and the Son and the Holy Spirit, the Spirit never takes on personal agency. Amikor ő a második hitvallásban az Atyáról, Fiúról és a Szentlélekről beszél, a Szentléleknek sohasem nem tulajdonít személyes vonásokat.
He treats God the Father as a person. Istent, az Atya Istent személyként említi. He treats God the Son as a person. A Fiú Istent is személyként tárgyalja. He never treats the Holy Spirit as a person. De a Szent Lelket sohasem említi, mint személyt. When you read his language with regard to the term name, you find that he uses it in a very weak sense. Amikor azt a szakkifejezést, teológiai szakkifejezést, hogy név használja, akkor azt látjuk, hogy ennek nagyon gyenge értelmet tulajdonít. For Riedemann, the divine name is a description of God. Riedemann szerint az Isten neve az egyfajta leírása Istennek. And you can learn more about God through his names. És hát jobban megismerhető Isten az ő nevei alapján, azokon keresztül. But the names serve as titles, not as descriptions of persons. De a Isten nevei azok tulajdonképpen nála címek, nem pedig egy isteni személynek a leírása. While many have praised Riedemann for his use of triads, miközben sokan dicsérik Riedemannt azért, hogy ilyen triádokat használ, he never uses the triads with regard to the Trinity in who God is rather than how God acts. De ő sohasem használja ezt a hármas felosztást, ez a triádos felosztást, amikor Istenről szól az ő személyére vonatkozóan, hanem csak az ő munkásságára vonatkozóan. During his second imprisonment, Peter was visited by several theologians. Második bebörtönzése alatt Pétert több teológus meglátogatta. Andreas Osiander considered him to be easily misled. Andreas Osiander úgy tekintett rá, mint aki könnyen félrevezethető. Osiander, the great Lutheran theologian, said that there is a great blindness in him. Ez a nagyszerű, híres evangélikus teológus azt mondta róla, hogy Riedemannban ott van egy nagy vakság. We need to, at this point, look at the historical context to see how Riedemann developed his views and then how they were received. Most vizsgáljuk meg, hogy Riedemann milyen történelmi kontextusban fejlesztette ki az ő teológiai álláspontját, és azt hogyan milyen volt annak a fogadtatása. You find these individuals came before Riedemann and were influential on the Hutterite movement. A következő emberek voltak, akik előtte jártak, és akik hatással voltak rá így az anabaptista teológia kialakításában. Hans Hut, Leonhard Schiemer, and Hans Schlaffer all spoke of the Trinity with regard to salvation and not primarily with regard to who God is. Ez a három ember, akit említett, Isten hármas munkásságát mind az üdvösség kimunkálása vonatkozására használta, nem pedig arra, hogy ki is Isten. Hieronymus Kaus was a colleague of Jacob Hutter. Hutter Jakabnak az egyik kollégája, and Kaus was the first school teacher in the Hutterite schools. Hieronymus Kaus egy hutterita iskolaigazgató volt az egyik első ilyen iskolában. Kaus also wrote a confession. Ő maga is írt egy hitvallást. Kaus avoided classical abstract language about God. És ebben ő elkerülte
a klasszikus, absztrakt szóhasználatot Istennel kapcsolatban. He used the Apostles' Creed to teach Anabaptist views, especially about the community. Ő az anabaptista teológiát különösképpen a közösség vonatkozásában írta le. And this is where Riedemann picked up his treatment of God. És innen vette Riedemann azt, ahogy ő is Istenről gondolkodott. After Riedemann, we discover the group of Italian anti-Trinitarian Anabaptists. Aztán Riedemann után felfedezünk egy csoport antitrinitárius anabaptistát, olaszt. Scholars today typically consider the Italian Anabaptists not to have had an impact beyond their own small circle. Általában a történelem tudósok napjainkban úgy vélik, hogy az olasz anabaptistáknak csak helyi hatásuk volt, az országokon kívülre nem hatottak. Paul Glock was an early Hutterite missionary. Glock Pál egy korai hutterita misszionárius volt. And we discover with Glock that his views are definitely not Trinitarian. Glock esetében egyértelmű számunkra, hogy az ő Istenről alkotott képe nem szentháromsági, nem trinitárius. And yet Glock was promoted to become an Anabaptist elder by Peter Walpott. De azt találjuk, hogy őt anabaptista presbiterré választották, egy Peter Walpott tette ezt. Peter Walpott had a number of interactions with a group of anti-Trinitarians known as the Polish Brethren. Ennek a Peter Walpottnak pedig kapcsolata volt egy csoport anti-trinitárius emberrel Lengyelországban. Peter Walpott and the Polish Brethren never could come to an agreement to unite with one another. Peter Glock és a lengyel testvérek nem tudtak egyességre jutni egymással. But the primary reason was not because of the Trinity. De ennek a képtelenségnek az oka nem a Szentháromságtanban rejlett. Rather, the Polish brethren had a different understanding of discipleship to that of the Hutterian brethren. Hanem emögött az állt, hogy a lengyel testvérek másképp látták a tanítványság kérdését, mint a hutteriták. The Polish brethren were interested in personal salvation and theological conversation. A lengyel testvérek a személyes üdvösségre jutás és a teológiai tárgyalások, vitákban voltak érdekeltek. Walpott and the Hutterites were interested in being a discipled community of obedience. Péter Walpott és a hutteriták másrésztről a közösségi tanítványi életben látták a lényeget, és ez különbség volt. When you read the primary literature from both sides, from both the Polish brethren and the Hutterian brethren, ha olvassuk a primer adatokat, úgy a lengyel testvérek oldaláról, mint a hutteriták oldaláról, you discover that they were dividing from each other over issues of community and over religion and economics, not really over the doctrine of the Trinity. Azt láthatjuk, hogy amiben ők igazán különböztek, az a közösséggel kapcsolatos álláspontjuk volt,
gazdasággal kapcsolatos álláspontjuk volt, de nem a Szentháromsággal kapcsolatos, nem az választotta el őket egymástól. The Polish brethren were interested in talking about the doctrine of the Trinity, A lengyel testvéreket érdekeltek voltak a Szentháromság doktrinájáról vitatkozni, beszélgetni. Peter Walpott and the Hutterians were interested in talking about how to follow Jesus Christ as a community. Péter Walpottot és a huteritákat viszont az érdekelte, hogy beszéljünk a közösségi életről, hogy hogyan kövessük Krisztust egy közösségben. Walpott wrote and told the Polish brethren to remember 2 Corinthians 10:5. Walpott a huteritáknak azt írta, hogy ne feledkezzetek meg Pál apostolnak a korintusiakhoz írt második leveléről, to take every thought captive in submission to Christ. ahol arról beszél Pál apostol, hogy nekünk fogjuk kell ejtenünk minden gondolatot a Krisztus iránti engedelmességre. His message to the Polish brethren was to stop speculating about the Trinity. És azt üzente a lengyel testvéreknek, hogy hagyjanak fel a Szentháromsággal kapcsolatos spekulációról. And simply submit to Christ in the community. És egyszerűen inkább ehelyett adják át magukat és engedjenek Krisztusnak a közösségben. When you go back and look at the theology of Michael Servetus, hogyha a Servetus Mihály teológiáját nézzük, you find that there are a number of correlations between the theology of Servetus and the theology of Riedemann. Azt látjuk, hogy egy csomó ponton megegyezik Szervét Mihály teológiája Riedemannéval. The use of the biblical names for God as descriptions of knowing about God, but not necessarily regarding the Trinity. Hogy az Isten neveit arra használják, hogy azokon keresztül jobban megismerjük Istent, de nem szükségszerűen, ennek nincs szükségszerűen jelentősége a Szentháromságra nézve. And also the emphasis on salvation coming through the work of God. És aztán az a hangsúly is, hogy az üdvösség Isten munkájából fakad. So you can see why the Polish brethren who had been influenced by Servetus would actually find some things attractive in the Hutterian confession. Ebből láthatjuk, hogy volt ott a huterita hitvallásban voltak dolgok, amiket a lengyel testvérek vonzónak találtak. It is in the 17th century with the last great Hutterite leader, Andreas Ehrenpreis, that there is finally a resolution. Ez a vacillálás végül Andreas Ehrenpreis huterita vezető idején szűnik meg a 17. században. Ehrenpreis responded to a letter by Christoph Osterott, a Polish brethren. Ehrenpreis egy Kristóf Osztorót nevű lengyel testvérek képviselőinek egy levelére reagált. Ehrenpreis affirmed the classical doctrine of the Trinity. Ehrenpreis válaszában megerősítette a Szentháromságról szóló klasszikus álláspontot. What is interesting about this is that Osterott wrote to the Hutterians 60 years before he received the answer from Ehrenpreis. Az érdekes dolog az, hogy Osztorót levele, amire ez válasz, 60 évvel korábban íródott. Finally, végül, we notice that Osterott also wrote to the Swiss brethren and to the Mennonites. Azt is tudjuk, hogy Osztorót a svájci huteritáknak is írt.
So there were three primary groups of Anabaptists, and Osterok contacted all three primary groups. Az anabaptistáknak három fő ágazata volt, és Ostorok mind a hárommal fölvette a kapcsolatot. This is around 1591-1592. Mindez olyan 1591-1592 között történt. The Swiss brethren responded immediately and very negatively to Osterok. A svájci testvérek válasza nagyon gyors volt, és nagyon egyértelműen negatív. Their document entitled A Firm Answer A válaszuknak, annak a dokumentumnak a címe az az, hogy szilárd válasz. rejected any diminishing of Jesus Christ. És ebben a levélben elutasítanak Jézus Krisztusnak bármiféle módon történő lealacsonyítását. They also issued a full affirmation of the Nicene doctrine of the Trinity. És egyben egyértelműen megerősítik a níceai hitvallásban található Szentháromság állítást. With regard to the early North German and Dutch Anabaptists, we discover that Dirk Phillips and Menno Siemens had dismissed the anti-Trinitarianism of Adam Pastor. És ami pedig az északnémet holland anabaptistákat illetik, azt találjuk, hogy ők elutasították a lengyelektől jövő anti-trinitáriánizmust. The Mennonites likewise later immediately and definitively rejected the letter from Osterode. Ugyanezt történt a mennoniták esetében is, ők is egyértelműen és azonnal elutasították az Osztorottól jövő levelet. While we must say more about the Christological problems among the Mennonites, miközben egy csomót lehetne beszélni a mennoniták közötti krisztológiai nézeteltérésekről, their doctrine of the Trinity began orthodox and remained that way. Az ő esetükben a Szentháromsággal kapcsolatos nézet ortodox, helyes volt, és végig az is maradt. And I'm going to read the last paragraph. In comparison with the strong affirmations of classical Trinitarianism by the Swiss brethren and the Mennonites, the equivocations of the South German and Austrian Hutterites during their long journey eastward constitute an awkward truth. Ugye egyrésztről itt van az északnémet és a holland anabaptisták, a mennoniták, illetve a svájci anabaptisták részéről ez az egyértelmű és erőteljes kiállás a Szentháromságtan mellett. A hutteriták esetében hát egy kicsit kényelmetlenek vagyunk, ahogy vacillálnak, ahogy a vándorlásuk során, kelet felé történő vándorlásuk során vacillálnak ezen a téren. Hutterite equivocation was encouraged by the thin Trinitarianism of Peter Riedemann. És a hutteriták, a habánok vacillálása mögött tulajdonképpen Riedemannnak a bizonytalan, homályos Szentháromság tana áll. A longer paper has been written containing the sources for this, and I encourage you to look at that when it's published. Egy hosszabb tanulmány készült erről sok hivatkozással, és én szeretném buzdítani önöket, hogy ezt olvassák el. Thank you for inviting me to Hungary, and may God bless the Hungarian Baptists and other free churches. Köszönöm, hogy a meghívást ide Magyarországra, és Isten áldja meg a magyar baptistákat.
Konferenciánk zárásaként először dr. Mészáros Kálmán, a Baptista Teológiai Akadémia rektora, a tordai vallásbéke és az anabaptisták kapcsolatáról és viszonyáról oszt meg velünk néhány gondolatot, vagy amiről mindjárt megtudjuk, és utána pedig a konferenciánkat Pap János, az egyház elnöke fogja zárni. Tisztelt hallgatóság, kedves itt maradt érdeklődők, nem akarok, hogy teljesen kiürüljön a terem, hogyha 20 oldalt felolvasok, amit rögzítettem erre az alkalomra. Egy jó hírrel kezdem, nem fogom felolvasni és nem fogom ismertetni. Nem tudom, hányan örülnek ennek. Egy-kettő, jó, de mindegy. Ígérjék meg, hogy el fogják olvasni, ez meg fog jelenni. Aki el fogja olvasni, az is jelezze. Jó, egy része már meg is jelent, ha kifelé mennek, kint az asztalon 2 olyan könyvet találnak, ami részben az előadásomat is tartalmazza. Kérem, hogy azt tekintsék át, és olvassák el hazafelé vezető útjukon, ahogyan ezt az etióp főember is tette annak idején, akár hangosan olvasva is. Én nagyon hálásan megköszönöm azoknak az előadóknak fantasztikus előadását, történész testvéreinknek, barátainknak az előadását, akár Németországból, akár Skóciából, akár Amerikából jöttek, hatalmas utat tettek meg, hogy bennünket gazdagítsanak az ismeretükkel. Nekem is, aki ezzel foglalkozom már 30 éve, teljesen új, tehát nagyon sok olyan új ismeretet hoztak, ami újbeli átgondolásra nagyon fontos és nagyon jó. Egy ilyen konferencia kimondottan arra nagyon hasznos, hogy épüljünk, és azok a hézagok és azok a puzzle lukak is mindenféleképpen megtalálják a maguk mozaikját, amik eddig hiányoztak. Valószínű, hogy ez hozta önöket és kedves hallgatók ide, hogy ezeket az ismereteket bővítsék. A teológia részéről tehát köszönöm az előadóknak, a résztvevőknek az itt létét és a türelmét, és ahogy elmondtam, itt van az előadásom, 20 oldal, ezt mindenki a kezébe veheti, majd a kinyomtatásra kerül. Úgyhogy átadom rögtön a szót Pap János testvérnek, aki zárja gondolataival ezt a fantasztikus konferenciát. Kedves jelenlévők, amikor ennyi tudás összejön egy terembe és egy napra, akkor még csoda is csak az, hogy csak egy 3-4 órát csúszunk a programban, de köszönöm mindenkinek a türelmét, aki végig itt volt velünk. Ahogy hallottuk, szeretnénk ezt egy tudományos kötetben megjelentetni, ezeket az előadásokat, azokat is, amik elhangoztak és ami nem hangzott el, és így szeretnénk közkincsé tenni mindenki számára. Természetesen a felvételek is, amint elkészültek, azokat is közkincsé fogjuk tenni. És azt is szeretném elmondani, hogy ahogyan a napnak az elején mondtam, a Baptista 500 ezévi rendezvény sorozatában ez egy megálló, egy fontos esemény, de folytatódik tovább, és hadd hívjam fel mindenkinek a figyelmét arra, jelenlévőkön keresztül, jelenlévőknek is, és azon keresztül mindenki másnak is, hogy a legnagyobb eseményre is készülünk, amely november 19-én a Pap László sportarénában lesz, ahol Isten igéje mellett felszabadult közösségben 500 évesek vagyunk, 500 fős kórus, éneklése és zenéje mellett dicsérjük az Istent, és hálát adunk mindazért, amit ő cselekedett az életünkbe. Szeretettel várunk, hívunk mindenkit már most is, itt is, erre hívjunk el másokat is. Ha imádsággal kezdtem, engedtessék meg, hogy imádsággal zárjam, hálaadással mindazért, amit hallhattunk, és utána kívánok mindenkinek nagyszerű további napot és biztonságos hazautazást. Mindenható Úrunk, hálásak vagyunk azért, hogy szélesebbre tártad előttünk mind a mögöttünk lévő történelmi utat, mind pedig mindazt, ami előttünk van, megértve
elődeinket, megértve a Te igédet, megértve még inkább azokat a kihívásokat, amelyekkel nekik és nekünk szembe kell nézni. Kérünk, vezess bennünket tovább, add a Te áldásodat mindannyiunk életére. És köszönjük, Atyánk, hogy együtt ünnepelhetünk Téged, aki mindezekben, elődeink életében megtartó és hatalmas Úr voltál. Köszönjük, hogy így tekinthetünk előre is, hogy Te leszel velünk, Te jössz velünk, Te vezetsz bennünket mindazokban a feladatokban és lehetőségekben, amelyek pedig előttünk vannak. Legyen mindezért Tiéd a dicsőség, Atyánk. Amen. Isten áldását kívánom mindannyiunknak az életére. Köszönöm, hogy eljöttek.